És hát akkor sziasztok srácok! Ez itt újra a megszokott 4. birodalom. És nagyba egy brit tankot fogok megmutatni, egy brit nehéz tankot. Sokak által ismert Churchill 1-esről beszélek. Nos hát akkor nézzük is meg a technikai adatait. Kezdetben 650 HP-val rendelkezik, illetve egy ilyen, hát szerintem egy kicsit gagyi ágyúval. Ez talán a Matildának az ágyúja. Illetve egy ilyen, hát tumoros, hogy hívják, a toronyja. Ugye itt látszik is valamennyire. Itt van egy kis kinövés az oldalán. Illetve van még egy ilyen hovitzere is alapágyú esetére, hát igen. Hát ez nem ajánlatos. Akkor aztán a következő ágyúja, az már egy picit jobb. Ez egy 105 mm-es átésű 57 mm-es ágyú 75-ös sebzéssel. Aztán amit én használok, az egy szintén egy 57 mm-es ágyú. Két szekes újratöltés van egyébként mindkettőnek. Ugyanúgy 75 százas sebzés. Igen, és az átütése 110, 180 és 30. Illetve van még egy jobb ágyú, csak ezt már nincs nagyon kedvem kifejleszteni. Ez egy 145, 202, 38, illetve 135, 135, 175 sebzésű ágyú. Alapmotorral 25 km/h a végsebessége, úgy tudom. Igen. És talán ezzel a motorral 30. Most ezt nem tudom hirtelen fejből, mindjárt is nézzük. Hát ezt nem írtak így, majd meglátjuk. Most erre nem emlékszek így fejből. Ezt érdemes megvenni mindenképpen, mert nagyon lassú ez a tank. És itt van ez a Churchill 3-féle lánctalp. Hát ezt érdemes kifejleszteni, ugyanis hát a hegyeknek még így főleg nem áll nagyon ellen ez a tank, és nem egy hegymászó, mondjuk az, hogy amire áttérünk pálya egyik végéről a másikig, addig a motor csődöt mond, úgymond. Hát, és addig lemegy a csata. Ezért jó ezzel a tankkal kis pályán menni. Vagyis hát elég kegyes a matchmaking, hogy a kis pályát kapunk. Például Malinovkát. Ez nem elég, hogy eléggé pontos, hát pontos, igen, és nem elég, hogy gyorsan tölt, és eszméletlenül pontos ágyú, tehát ilyen 800 méterekről is tökéletesen oda lősz, ahol az a kurzornak a teteje van, és ez a legfelső csúcsa. Nos hát lőszer kapacitása 84 darab gránátból áll. Tessék. 84 darab gránátból, abból én 80 gránátot
használok páncéltörő gyanánt, és 4-et robbanó gyanánt. És a prémium lőszere 400 kredittel olcsóbb, mint a Stuk 3-nak. És szerintem egyébként erre ilyen tárgyakat nem nagyon érdemes fölrakni. Gyulladni nem nagyon gyullad ez a tank. Nekem még egyszer nem gyulladt ki. Az alatt a... hol vagy itt vagy? 30 csata alatt. Egyszer nem gyulladt ki. Jelenleg harmadosztályon van vele. És egyébként a páncél is elég tűrhető, meg alapon is. Beszögeledés két irányból is alig tudnak átütni. Nekem volt olyan, hogy egy 2 KV, egy S harcoltam, még amikor az első meccsen volt vele, döntögettem a páncélt, egyszer egyik, másik oldalra, és ott már irkálták, hogy miből van ez a tank, hogy nem lehet átütni, meg ilyenek. Aztán már végül is megtalálták azt a bizonyos APC lőszer töltési gombot, vagyis a 2-est, ugye. Ja. És hát akkor nézzük is azt a bizonyos 2 csatát. Ismét az a Bandicam-mel veszem a 6-os meccs. Hát még elvisel, hogyha ezzel a tankkal mentük, és mivel a torony középen helyezkedik el, azért a tankból elég sokat kell megmutatni ahhoz, hogy végül is ez a kis ágyúcső is megmutatkozzon. Aminek ez a 85, 75, 90 sebzése, ez nem olyan nagy dolog. Hát olyan ezeknek a tankoknak, mintha szúnyogcsípés. Akkor pajzsnak használjuk, kedves Su-85 barátunkat. Még mindig ugyanaz a csodálatos XVM mod van bent. Oly, de veszi az FPS-t ez a idióta Bandicam, de utálom. És egyébként így nyugodtan, ha valaki itt rage-elgenek, akkor itt aztán lehet szórni a gránátokat, itt nem kell takarékoskodni vele. Ez a páncélos, ez bőven rendelkezik velük, mind ahogy már mondtam, 84 darab gránátot lehet benne tárolni, úgyhogy ez nem egy stug, hogy 35 után kifogyunk. És még a ramolási sebzése, vagyis az ütközési sebzése is elég tűrhető, mert azért nem egy behely-könnyű tankról van szó, ez egy vérbeli acéltömb, vagy lehet, hogy hülyeséget mondani, ez hát inkább hát majd valamit kiszlálunk időközben. A kempelgetés az ugye megy. Én egyébként mindig egy kemperkedés vagyok elsősorban berendezkedve ilyen pályákon, ahol van egy magaslati pont, és akkor rá lehet látni, mondjuk ott fog elhaladni majd előttünk az a bizonyos OI, ami már itt is van. És ez a 110-es
penetration az most egy picit kicsinek bizonyul. De van aki, hát akkor most ilyen helyzetben érdemes tölteni azt a bizonyos 3-ast vagy a 2-est. Ajánlom inkább a 2-est, mert ami még vicces, hát igen, még az még rögést is kiváltott belőlünk, amikor minden gold noobnak elhordanak. Nem igaz, komolyan. Aha. Igen, imádom, amikor látjátok, elveszett a pályának a felső része. És akkor már mindjárt kaptam is az áldást 2 páncélvadásztól. Az egyik az a biztos, hogy a Hellcat volt. Hát nem is biztos, hogy a másik az... Ez az. Imádom komolyan. De akkor nézzük meg, hogy társaink elvesznek-e, vagy mint az előző videóban valami csodát művelnek. És 1-2 tankászt itt összehoznak, na nézzük. Én főleg ezektől a 2 killes gyerekektől várok valami nagyot. Úristen, a KV1-es. KV85-ös. FV, RTTD, Genyó. Ott Hellcatre mondjuk itt rárassolnak, akkor még lehetne valami ismerősöm akkuntján. Kipróbáltam. Olyan rassokat lenyomtam ezzel a izével. Dobozzal, hogy ez hihetetlen. Benyomtam a nagy sebzést, azt... Aha. Koppány SS. Lehet, hogy magyarok is vannak. Ja. Ott a M4, a 3-8. Most ráengedne egyet. Az nagy misz, te jó ég. És ő már így beletörődik a halálába, vagy mégsem? A 72 km/h végsebességeivel még el is tudna menekülni esetleg. Meg persze az ellenség bénázik. Csak hát... Ó, igen, gyors töltés, ám bár... Eltalálják egyszer-kétszer úgy nyílik ki, mint a konzervdoboz. Hát csak 2 páncélosunk maradt. Az ellenségnek pedig még van 6. Na hát akkor Hellcat az egyértelműen nem fog harcolni. Hullám meg már főleg. És itt van még ez a low HP-s gyerek. Aki úgy néz ki, hogy egy bot. Ja. Egyébként bocsánat, ha ezeket a dolgokat magukra értik a tomató játékosok. Velük nincs semmi bajom, nagyon sok ideig voltam én is közülük való. Hopp, már Artitó kapta is az áldást. És bizony 10-13 most az állás. Még rémált is. De még nem láttuk azt a bizonyos HT No 6-osat. A japán tigrist. Bár mondjuk már nincs is rá esélyünk, ugyanis vége a csatának. Ellenséges M4 az ott jó kis tankász, úgyhogy gyerekek, minőségi tartalom. Látos 60 XP-t kaptunk. Na menjünk még egyet. És hát még jobb. Komolyan mondom, már csak ez kellett, hogy tier 7. Lenne az ellenségben Tiger. És kép alapján egy hirtelen nem ismerem fel, meg nincs is ott az írás. Csak legyen a lényeg, vagy Panther, vagy valami.
Ha nézzük, az IS Challenger 152-es. Hát már azt hittem, hogy lesz valami könnyű sebzésem, ma mondjuk pára. Majd egy túra remil. Hát ha megpróbálok kihozni arra, hogy csak a TD-kre, meg az artira, meg 5-ös tankokra megyek rá, akkor az még elég jó is lenne. Hát akkor hopp, egy Challengert már észre is vettünk. Bizony. 900 HP és fenevad. És mögötte van egy T25-ös. Amit én inkább csipkednék meg. Vagy ezt a Liquor Max-et. Nem tudom milyen angolos kiejtésem van. Ott ezt németesen kellene mondani. Meg lehet, hogy inkább át kellett volna mennem a völgy túlsó oldalára. Vagy inkább túlsó dombjára, úgymond. Hopp! És már kaptam is a kicsit tartító egyet. Tessék, itt van az artimágnes, gyerekek. Hopp, na még egyet, gyerünk. Szórjatok meg nyugodtan. És ki fog végezni a drága barátunk. Most megbosszulja, hogy nem jól mondtam ki a nevét. Kivéve, ha megment az M6-os. Be is megyünk gyorsan ide a társunk mögé. Aki gondolom lesz olyan tomató és le fogja rassolni, de nem. Hopp, és mellettünk megjelenik a Hellcat. Az ő ágyúja is ki tud már végezni. Illetve itt a nehéz tank oldalunk itt elesik, úgy néz ki. Még egyet kibírtunk a T25-östől és meg fogunk halni, igen. Sejtettem. Legalább nem az arti lőtt ki? Na. Hát, ez meg már, ha itt tartunk egy elég szégyenletes meccs részünkről egy hét. Na. Azért már végignézzük. Mi lesz itt? Kemény stúl, remél, oppá. Igazi sniper, gyerekek, tessék, ott van. Szerintem ő a mi bázisunkat akarta nézni eredetileg. Adunk nekik egy kis tippet. Csak nem caps lockkal kellett volna érni. Na, ki is lőtt egyet a Stúrer. Így 2.11-re vesztjük az állást, ha lehet ilyet mondani. Hogy ez elég perverző hangzott, mindegy. Ott az IS mindjárt hátba kapja a Firefly-t, vagy a T-34-et. Én személy szerint a T-34-et lőném. De atya Isten, mit csináltad a T-34-es? Na, mindkét páncélos ott a hegynél lovon van, de az IS ki is végzi a Firefly-t. És meg is kezdődik a cap. Nagy nyomás van a T-34-1-esem. Ugyanis garantált a halála, úgymond. Hát én belőttem volna, és utána gyorsan továbbáltam volna, mert elég mozgékony ez a tank, ahogy látom. De itt már meg is kapom a választ, hogy hova igyekszik ennyire barátunk. Az Artikat kívánja elkapni. Akik itt csipkedik a hátát.
Na, és el is intézi, de cserébe a T67-től megkapja a kegyelemdöfést. Hát, kicsit komarabb hangulatot vett. Attól függetlenül, ha tetszett, iratkozz fel, nyom lájkot. A pocsék eredményekre ezzel a tankkal. Sziasztok!